Pap Robert. Macska a fán, ember a földön Öt vagy hat lehettem, pontosan nem tudom, De volt egy körtefánk és egy kicsi hugom. Hugomnak macskája, s neki oly szokása, Hamuszáj volt, hanem felmászott a fára. Onnan fürkészgette naphoztat a tájat, Nem szerette jobban ennél, csak a májat. Magam nem sokára azon vettem észre, oly magasra másztam, mint egy galamb fészke. Alattam egy ágon üldögélt a macska, furcsán nézett, nagyon szegény Isten adta. Eltelt egy kis idő, nem volt egy pillantás, hogy a földre vitte egy hatalmas ugrás. Egyedül maradtam, alattam a mélység. Le kellene jutnom, nem volt semmi kétség. Görcsben volt a kezem, nem mozgott a lábam vastag ágnak nyomtam erősen a hátam. Kiálték anyámnak, hozz egy létrát, gyorsan, mert a fa tetején szédületes gond van. Remegve a földön átkarolt az anyám, nyugtató szavait ekép szórta reám. Látod, kis butuskám, neked ott fenn börtön, macskának a fán jobb, embernek a földön.